Corate Coronas RCT nevezetű német csodajárgány. Saját építés, 2011 év végén csináltam. A váz az alu, de az első villa az karbonból van. Kerekek is oldalon, ujjak, kampanyoló. Scirocco G3-as, elől-hátul természetesen. Gumikófehérek rajta. A kormány az FSA. Megpróbálom jól bemutatni, amennyire csak lehet. Rejtett boftánzéses, ergonomikus kormány, kialakítás. Látszik, hogy milyen éles. A nyeregszár karbon. Ez a Specializednek egy újítása, hogy van benne itt egy kis zselés anyag, ami a rezgés elnyelést biztosít. Fiziknyereg van rajta. A vázat, az vadonat ugyanon vettem, tehát teljesen makulátlan állapotban van. Kampanyoló Rekord 11-es szettel van szerelve, természetesen karbon. FSA 53-39-es fogak elől, és 39-es ugye a kisebb tárcsa. Rekord 11-es az első váltó is természetesen. Scirocco G3-as, ugye, amit mondtam, a kerék. FSA hajtókar, SLK, csak úgy, mint a kormány, lukpedál, elles méret. Egyetlen egy szépségkívánja van a cangának, sajnos egyet estem vele, és hát ezt a Rekord 11-es fékváltókar sínylette meg, de megpróbálom megmutatni ennyi a sérülést, tehát itt a lak le van jöve az egyik karról, és itt a másikról is. Ennyi sérülése van a kerékpárnak, semmi más. Itt is erről a stucniról lekívánkozik a borításról a lakréteg, de funkcionalitásában semmit nem zavar. Egy kicsi esztétikai igazdája majd, ha akarja, lakkozza. Tehát K-Force ugye az első stucni, ez is karbon. Természetesen a lánc is. Rekordlánc van rajta.